Kellemes estét kívánok mindenkinek! Aki nem ismerni a Memoria Police-t, annak elmondom, hogy ez egy történelmi városépítő játék, ókortól egészen a felvilágosodás koráig. Jelen pillanatban, mivel még Early Access-ben van ez a játék, ezért 4 korszakból 3 elérhető, az ókor, a középkor, most készült el nem olyan régen a reneszánsz kora, és a felvilágosodás kora lesz a 4. kor, amit majd elkészítenek, így lesz majd teljes egész ez a játék. Aztán lehet, hogy majd az új kort, vagy a legújabb kort is meg fogják jeleníteni egy-egy DLC-ben, ezt még nem lehet tudni. De az a lényeg, hogy maga a Memoria Police az egy teljesen új környezetbe helyezi a városépítést, vagyis gyakorlatilag ókortól így a felvilágosodás koráig építhetünk egy várost, és a valós fejlődését fogja megmutatni, nem úgy, mint az egyéb modernkori városépítő játékok, amelyek szintén nagyon jók, viszont ez az, amit leginkább autentikusnak, korhűnek érzek. Úgyhogy most akkor kezdeni is fogunk egy új játékot, méghozzá a klasszikus móddal. Az, hogy új játékot kezdünk, annak egészen egyszerűen az az oka, hogy nagyon sok változás volt, már ahhoz képest is, amikor legutóbb abba hagytuk, úgyhogy most egy teljesen új lapot kezdünk, és a mai alkalommal az a cél, addig fog tartani a Twitch, amíg az ókort be nem fejezzük, következő szerdán pedig folytatjuk a középkorral. Kezdjük tehát akkor most egy új város. Itt választanunk kell, hogy mi az, amit szeretnénk elérni. Lehetünk mesteremberek, akkor lehetünk kereskedők, stratégák, lehetünk politikusok, filozófusok, illetve akár vallási irányba is eltolhatjuk ezt az egészet. Na most, mivel nekem a korábbi játékaimban a vallási irány volt az, ami a legkevésbé meghatározó volt, ezért akkor nézzük ezt a pap frakciót, illetve ebbe az irányba fogjuk eltolni. A város nevét az előbb már megalkottam, latin nevet fogok neki adni, és ez lesz a Nova Caelum, vagyis új égbolt. A név pedig, itt is lehetne választani különböző nevek közül, hát én ugye az Andrásból Andreas vagyok, de akkor a last name-et azt hagyjuk, Andreas Aelius, Andreas Aelius Atticus, Ampelius, Andreas Augustus, na az már jobban rendben van. Jó, és akkor válasszunk egy olyat a címerek közül, ami illeszkedik ehhez a vallási jellegűhöz. Itt különbözőeket lehet választani, akár még ezt a toxikust is választhatnánk. Mi az, ami a valláshoz illeszkedik, és illetve ez a papi kultúrához? Hát ez ugye a címernek a hátoldalát jelenti, de hogyha sorba megyünk, akkor ugye ez a címernek a formája. Ezek közül is elég sokat lehet, akár még ezt a koporsó formájuk is, de hát azért nem feltétlenül ezt választanám. Akkor ez a pajzs, ez nekem tetszik, és legyen mondjuk, hogy ha már vallás, nagyon nem látok, hogy mit lehetne kapcsolni a valláshoz, de a babérkoszorú az a győztesek jelképe, az jó, a babérkoszorú az legyen zöld, és mindjárt választunk a pajzsnak is valami színt, sőt, aranybabérkoszorú, az aranybabérkoszorú még jobban tetszik. Oké, itt lehet választani a közül, hogy hogyan nézzen ki maga a címer. Akár ilyen is lehet. Ez egyébként így tetszik. Sőt. Nem, így jobb. Ezzel a szimbolikával. Ez nem annyira. Hogy akár lehet ezt teljesen is
megszabadítani tőle. Jó, akkor legyen a zöld, sárga, illetve a kék színvilág. Próbáljunk azért ne valami nagyon ízléstelent választani. És hát mondjuk, ezt nézzük, akkor itt mondjuk ez volt zöld, sárga, zöld színű. Még nekem valahogy a hátteret kéne megváltoztatni egy picikét. Miért nem tudom azt megváltoztatni? Ó, és be lehet lőni az aranyeffektet is. Elég sok minden van. Lehet ilyen napsugaras dolgot is tolni a végére. Jó, szerintem ez így jó lesz most így első körben. Aztán biztos, hogy lehet rajta változtatni. Nem kell ezt annyira túltolni. Itt vagyunk újra ezen a térképen. Hát egyelőre még csak egy térkép van, ezt kell majd minél jobban beilleszteni. El kell helyeznünk az ősi táborunkat, amit egyébként már mond is, hogy hova helyezzünk el. Az utak építése az automatikusan fog történni, és a jobb egér gombbal lehet ezt forgatni. Jobb egér gomb. Igen. Múltkor ide helyeztük el. Most jó lesz nekünk szerintem ez itt is. Így. 1250 ciklusunk van arra, hogy teljesítjük az ókort. És ahhoz, hogy teljesítsük az ókort, különböző épületeket kell építenünk. Először is, ugye, ami ezekben a játékokban tulajdonképpen alapvető szokott lenni, hogy fa és kő legyen elegendő, úgyhogy akkor kezdjük is egy fa teleppel. Úgy kérek kitolni, hogy minél több fát tudjunk szerezni, mondjuk itt egyszer, és akkor jöhet rögtön a köves is, illetve az ennivaló az is nagyon fontos. A farmoknál az a lényeg, hogy minél nagyobb hely legyen, mert hogy ezek a farmok, ezek automatikusan fognak leszpónolodni, tehát automatikusan fognak terjeszkedni. Ennek következtében fog ez így kinézni, hogy maga a farm az terjeszkedni fog, és ennek hely kell. Ez a kettő már megvan, és kell nekünk akkor még egy quarry, vagyis az, ahol a követ ki tudjuk bányászni. Ide lenne talán a legjobb rakni, igen, itt tudjuk a legtöbbet kihozni belőle. Követ is lehetne, hogyha lenne, akkor a homokot, illetve az agyagot is ugyanaz az épület termelné. És a feladatunk az az, hogy ezt kéne fölfejleszteni második szintűvé, ez a tulajdonképpen a városházánk, de ne nevezzük még városházának, ugye City Center, városközpont, és felfejlesztjük, ugye Ancient Camp, tehát ősi tábor, tehát ezt az ősi tábort kéne fölfejleszteni, ennek feltétele, hogy elegendő lakosunk legyen, feltétele az, hogy elegendő fánk, illetve elegendő kövünk legyen. És itt vannak ezek az épületek, ezek arra lesznek jók, hogy kiterjesszék a felhatóságunkat. Az előző alkalommal én erre terjeszkedtem, most megpróbálnék talán valamerre erre, mert itt nagy hely lesz a farmoknak, illetve akár erre is jó lehet. Az a lényeg, hogy ide már nem tudom rakni, mert nem illeszkedik a határral, de be kell próbálni a lehető legnagyobb területet befogni, ez mondjuk itt fog megvalósulni. Lehet látni, hogy az utak azok automatikusan épülnek. Nekünk az út építésével semmit nem kell törődni. Ami egy tök jó dolog szerintem. Egyszerűsíti a munkát. Itt, hogyha rákattintok erre a pajzsra,
akkor lehet látni, hogy mi az, amit majd el kell nekünk érni, de ezt talán még most korai megmutatni, majd a későbbiekben nézzük ezt meg. Itt vannak a különböző épületek, amiket ki lehet fejleszteni. Ez egy fontos része ennek az egésznek, mert ugye itt első körben lehet növelni a különböző épületeknek a kapacitását, ugye erről már szó volt a korábbiakban, és szerintem akkor majd ezt fogjuk tudni megalkotni, például mondjuk a cutting campnek, vagyis a favágónak tudjuk 500 ilyen blueprintet cserébe növelni a kapacitását. Persze hát az lenne a lényeg, hogy minél több épületet oldjunk ki, illetve ez egy nagyon fontos lenne, hogy ez a surveyor cabin, vagyis ami arra való, hogy kiterjessze a határokat, azzal tudjunk növekedni. 90 ember kell nekünk, szépen fokozatosan jönnek az emberek, ám de ugye ez azzal is jár, hogy egyre többet fognak fogyasztani az ennivalóból. Egyelőre az ennivalót még nem kell földolgozni, de ami késik, az nem múlik. Egyelőre 6%-át teljesítettük az antikvitásnak, ugye ezt kéne 100%-ra felfejleszteni. Egyelőre bármilyen frakció jön be a mi kis birodalmunkba, vagy mi kis városba, azzal nem kapunk bónuszt, azzal kapcsolatosan, mennyire fognak megbízni bennünk. A későbbiekben majd kapni fogunk egyfajta bizalmi bónuszt. Mehet ez gyorsabban is. Most már azt mondja, hogy elegen vagyunk ahhoz, hogy fölfejlesszük. A városközpontot tegyük is ezt meg. Ugye a városközpont felfejlesztése az ahhoz kell, hogy az egyre újabb technológiákat tudjuk kifejleszteni, és itt nem évek vannak, hanem úgynevezett ciklusok. Ez sikerült, ezáltal csomó új kulturális épülethez férhetünk hozzá, de ezeket még ki kell fejleszteni itt a technológiai fánál. Például ez a kerámia műhely, ez eléggé hasznos lesz. Különböző mutatószámok vannak, ezekben is változtattak, hogy például mennyi elégedettséget lehet nyerni ezzel kapcsolatosan. Kezdjük ezzel, biztos, hogy kell az aréna is, ugye tudjuk cirkuszt és kenyeret a népnek, illetve kelleni fog ez az észkulápium is. Észkulápium. Az észkulápium az egy fürdőszerűség lesz, illetve valamilyen gyógyászati központ vagy gyógyulást fogja elősegíteni, mert ennek a fejlesztése lesz majd a hospice háza későbbiekben. Egyelőre ennyi blueprintünk volt, úgyhogy ennyire tudunk terjeszkedni. Itt láthatóak a különböző mutatószámok. Aki látta már az előző Memoriapolis-t, annak ez ismerős, akinek nem, annak elmondom, hogy egészség, biztonság, együvé tartozás, tehát ez a belonging, hogy mennyire érzi saját magának a város, mennyire szereti a város, illetve a kreativitás. Itt lehet látni, hogy ezek különböző bónuszokat fognak jelenteni, például, hogyha az egészségben jól állunk, 113 ember elégedett az egészséggel, 23 nem. De ugye lehet látni azt is, hogy ciklusra egyre növekszik a lakosságszám, szóval tök valóságos egyébként a szimuláció, ennek minden előnyével és hátrányával együtt, mert ugye ez azt jelenti, hogy már elkezdett csökkenni a ennivaló, úgyhogy már lehet is nyomatni a következő farmot. Csak még egy ilyen surveyor cabint azt fölhúzok, és akkor már jöhet is a következő farm. Most próbálom nem elkövetni a korábbi hibákat,
Korábbiakban ott hibáztam, hogy a farmokat túlságosan a város közepére telepítettem. Ezeket jó ki kell telepíteni a fenébe, annak érdekében, hogy ne ott foglaljon helyet, ahol nem kéne. Ugye azért ez is egy várostervező program, sőt, ez az egyik leghitelesebb várostervező program. Nem véletlenül neveztem 2024 városépítő játékának. Jó, építsünk egy ilyen kerámia műhelyt. Szerintem ez egyébként akár ide valahova el is fog férni. Mivel is kell ezt nekem forgatni? Aha, igen, Y-nal vagy X-el, mondjuk így ide. Ez teljesen jó. 157-es bónuszt kapunk az egészségre helyből, és kiválaszthatjuk azt, hogy mire kérünk még. Azt gondolom, hogy legyen első a biztonság. Arra kérek még bónuszt, és akkor ezzel egyidejűleg mindjárt lehet majd az arénát is építeni, ami már viszont jöhet egy központi helyre. Ez a biztonságra ad bónuszt, és akkor az összetartozás, együvé tartozásra is kérünk egy bónuszt. Kellene nekem egy olyan, amivel blueprintet lehet szerezni, ez pedig az építészeti iroda lesz. Ennek segítségével ez működni fog. És kellemes zene van hozzá, ami egészen addig kellemes, amíg minden rendben megy. Hogyha például elkezdenek éhezni, akkor már nem lesz ennyire kellemes. Ezzel is jelez a játék. 3-as fejezet. Lehet már különböző dekorációkat építeni, például az alapítók szobrát. Most már rögtön a 4-es fejezetet is elértük. Hát most haladunk, mint a karikacsapás. Első frakció, akik akarnak csatlakozni hozzánk. Most már ezek a frakciók képet is kaptak, eddig nem volt ez így. A hopliták valamennyi aranyat fognak jelenteni, illetve 25 kulturális befolyást adnak nekünk. Se nem lehet azt mondani, hogy nagyon megbíznának bennünk, se nem azt, hogy nagyon ellenségesek lennének. Úgyhogy akkor ez jöhet is, és a következő pedig ez a mérnök iroda, de úgy látom, hogy ehhez még ember kell nekünk, méghozzá munkás gyerek, de mindjárt ez is össze fog jönni. Ezt majd föl fogjuk tudni fejleszteni, amint lesz elég kövünk. Úgy láttam egyébként, hogy az a cél, hogy minél több épületet rakjunk le, de minél több különböző épületet. Például ezt is ide be lehet rakni, mert ez egy jelentős épület, de nem belvárosi jellegű. Tehát valahogy úgy képzelem el, hogy a belvárosi jellegű épületeket erre fogom majd terjeszteni, erre fogom majd kiterjeszteni. Mindjárt ez is fölépül, és akkor innentől kezdve tudjuk ezt a blueprintet termelni, képezni. Ki tudja, az a lényeg, hogy a blueprint az innentől kezdve jönni fog, méghozzá nem is rosszul, mert minden körben, minden ciklusban 14 ilyet fogunk kapni. Amennyiben lesz nekünk, nem deszkát jelent, ez a formázott fa, ugye a wooden beam fogja jelenteni, akkor tudunk tovább fejlődni. Ahhoz, hogy ilyenünk legyen, ahhoz az kell, hogy ez biztos, hogy a production-nél lesz, igen, ezt kell nekünk, ez a carpentry, csak még nincsen elég blueprintünk. Amint lesz elegendő, akkor ezt azonnal kifejlesztjük, mert hogy az a lényeg, hogy minél jobban tudjunk fejlődni, tehát hogy ezt minél magasabb szinten felfejlesztjük, és úgy tudunk majd tovább lépni a középkorba, hogy egy világcsodát is létrehozunk. Ez még nem most lesz. Most ezt az esteemet, tehát azt, hogy szeressenek, illetve a kreativitást kéne növelni. A kreativitást azt már csak azért is kéne növelni, hogy a blueprintek jobban jöjjenek. Lehetséges, hogy még egy ilyen favágó az el fog nekünk férni, itt ráadásul iszonyatosan gazdag a terület,
A kitermelő egységek azok nem adnak ehhez plusz pontokat, azok csak a nyersanyagot adják, de például, hogyha mondjuk éheznek az emberek, az nagyon nagy probléma, tehát erre mindenképpen figyelni kell. És miután a város egy folyamatos terjeszkedésben van, ezért neked is folyamatosan kell ezeket terjeszteni, folyamatosan kell kiterjeszteni a farmokat. Oké. Következő. Jöhet egy ilyen, ami az ácsműhelyet fogja jelenteni, így fogjuk tudni már a fát megmunkálni, és ez is inkább ide ki lehet telepíteni. Ugyanis ez nem fog semmifajta pluszpontot sem jelenteni, minek utána nem jelent pluszpontot, ezért ne használjuk el az értékes területet. Tehát úgy nagyjából most a játékban egyetlen egy térkép van, és az egyetlen egy térkép az azt fogja jelenteni, hogy itt kell igazából a belvárosi részt kialakítani. Illetve lehet majd még terjeszkedni, ezt is célszerű meggondolni, hogy merre. Én azt gondolom, hogy majd itt erre, csak megvárjuk, hogy zöldé változik a dolog, mert ide is nagyméretű farmokat lehet majd telepíteni, illetve itt már homokot is tudunk majd kitermelni. Homokot, illetve agyagot is, amik a későbbiekben majd mindenképpen szükségesek lesznek az építkezéshez. Azok a legjobb mutatószámok, amik sötétzöldek, amik ilyen világoskák, azok már kevésbé, és itt kell valamit gyorsan csinálni. De mindjárt ezt is meg fogjuk oldani. Hány blueprintünk van? Itt van például ez a Horreum, ez a raktár, de ehhez 1000 blueprint kell, ehhez még nincsen tehetőségünk, és ezekhez is mind 500. Jó, de össze fog az jönni, csak idő kell. Igen, már halljuk is a zenéből, hogy kicsit elkezdett kevésbé kedélyes lenni. Farmmal mi a helyzet? Nem tudjuk még fölfejleszteni, mert ahhoz is ki kell fejleszteni egy dolgot, de mindjárt ezt megoldjuk. Egyelőre még nincsen probléma az ennivalóval. Blueprintből megvan az 500, úgyhogy akkor jöhet. Mondjuk olyan kéne, igen, ez helyből kreativitást fog jelenteni, tehát akkor ez az Agoge Center, ez jöhet is, és remélhetőleg ezt rögtön meg is tudjuk építeni. De egyszer kreativitásra már kapunk pluszpontot, és akkor még az esteemre kell, hogy pluszpontot kapjunk. A kreativitás az azért fontos, mert most például, hogy nem megfelelő a kreativitás szintünk, 15%-kal kevesebb blueprintet kapunk, hogy nem megfelelő az esteem szintünk, az egyrésztről gyorsabban amortizálódnak a különböző eszközök, illetve 1%-kal kevesebb a termelés. Ó, közben meg elkezdett itt égni valami, 200 aranyért cserébe eloltják. Köszi. Megoldottuk. Igen, most már rendben vagyunk, 15%-kal több blueprintet kapunk. Most kezdünk egyenesbe jönni. Én még egy farmot azt mindenképpen letennék, illetve megpróbálnám magát a farmot is fejleszteni 2-es szintűre, ehhez is 500 blueprint kell. Hogy csipkedjétek magatokat, gyerekek. Tudjuk fejleszteni a központot, és akkor ez is 10 cikluson belül föl fog fejlődni, elég gyorsan. Új frakció, a helioták jelentkeznek. Gyertek szépen, mert hogy ezáltal ugye bővülni fog a lakosság. Oldjuk ki a szenátust, az a kérése. A szenátus az mondjuk fontos lesz, mert azáltal tudunk majd törvényeket hozni. Csak az a baj, hogy
kő is kell hozzá, agyag is kell hozzá, ember is kell hozzá, meg homok is kell hozzá. Ez feltétlenül egy jó vétel. És még kereskedni sem tudunk, majd a későbbiekben. De valami egyszerűbbet kéne is fejleszteni. Most azért megnézem, hogy hol lehet már esetleg majd agyagozni. Most ezt itt ki tudjuk terjeszteni. Megvárom, míg megint összejön ez az 500-as blueprintes dolog. Az a baj, hogy az építészeti irodából csak egyetlen egyet lehet építeni. Bár az is igaz, hogy ezt majd föl lehet fejleszteni. Ilyen láncban vannak az épületek, tehát nem mindegy, hogy milyen sorrendbe építed meg. Most csinálom a harmadik vagy negyedik körömet, és még mindig van ezzel néha gond. No de. Ez itt már jó lesz. Itt bőven lesz például homok. Próbálom úgy beügyeskedni, hogy minél több homok legyen. Itt. Például ez. Innentől kezdve, mert a homok az kell a szenátushoz. Makedóniai fenyegetés mit választunk? Vagy újra fegyverkezünk, és akkor segítünk a makedónoknak, vagy segítségért sietünk valaki máshová, vagy segítünk inkább a görög városoknak. Az első esetben a Tullianumot, vagyis egy börtönt fogunk megszerezni, a második esetben a Mysteriumot, a harmadik esetben pedig a Ludus Magnus. Vallási népek vagyunk, úgyhogy akkor jöhet nekem ez, szerintem. 50 cikluson keresztül veszítünk 10 aranyat. Hoppá! Ez nem lesz feltétlenül jó, mert ennyi aranyunk nincsen. Valahogyan aranyat is kell termelni. De baromi sok blueprint kell mindenhez. Ez nem lesz annyira jó, mert most el fog fogyni a pénzünk. Mert a pénz az itt a legkevesebb erőforrás. Egyetlen termelünk-e valamennyi pénzt? A szenátusból csak egyet lehet lerakni. A homok az össze fog jönni, még nekem agyag kéne. Itt van agyag. Ez nem kevés. És amint fölépítjük a szenátust, abban a pillanatban esélyes, hogy boldogabbak lesznek. Jöhet ez a Via Edificum, mert ez kevesebb nyersanyagba kerül. Ezek gyakorlatilag egy kicsi kereskedelmi épület. Az Edilis az az építőt jelenti. Megnézem, hogy hol tudnánk leginkább érvényesíteni az ő bónuszát, talán itt. Jó. Kap egy egészségbónusz, és mi az, ami még nekünk nagyon kéne, talán ez az esztíveni jöhet. És akkor egy picit jobban leszünk már ezzel a mutatószámmal, de még ezt a kettőt mindenképpen föl kéne fejleszteni. Itt van egy romos épület, ezt újra fogjuk tudni majd építeni, abban az esetben, hogyha lesz 273 homokunk. De már ez sincsen annyira messze. A Small Quarry-knél ez egy jó kérdés, hogy érdemes-e majd felfejleszteni vagy sem, mert hogy az épületek lerombolása is pénzbe kerül. Ha egyes szintű az épület, akkor még viszonylag könnyen le tudod rombolni, de a kettes vagy hármas szintű épületet már nagyon nagy költségek árán tudod csak lerombolni, tehát ez egy probléma. Mindenképpen. Ezt viszont föl fogom újítani, amint kigyűlik rá a megfelelő mennyiségű homok. Úgy tűnik, hogy sikerült elérni ezt a misztériumot, csak iszonyatosan sok nyersanyag. Még tetőcserép is kell hozzá. Ennek hiányába újítsuk ezt föl, és majd mindjárt meglátjuk, hogy mi lesz belőle. Domus, vagyis luxusházak lesznek belőle. Mi pedig tudunk új épületet fejleszteni, mondjuk a fórum. Ez teljesen jó lesz, és a fórumot mindjárt meg is építem. És ehhez már majd pénz kell,
Tetőcserép, hogy felfejlesszük a városházát. Fa, feldolgozott fa, illetve kövek. Abból is a feldolgozott fajta, hát persze. Ide a fórum, és szerintem, hogy ide fog jönni a szenátus. Növeli az esteemet, szerintem akkor még a belonginget is lehet növelni, és akkor utána majd még a kreativitásról beszélgetünk. Ez a Domus, ez meg majd mindjárt kiderül, hogy mit fog jelenteni, még ezzel az épülettel nem találkoztam a Memoria Polisban. Annyit jelent, hogy igen, az elégedettséget nyomta meg 275-tel, és 350 vonzerőt kölcsönzött. Egészen jó. Akkor most már csak a kreativitást kéne fölhúzni, illetve azt nézem még meg, hogy lehet-e ezt fejleszteni. Mert lehet, hogy ezzel kéne kezdeni, csak ehhez meg feldolgozott kövek kellenek. A feldolgozott kövek meg majd ettől a Stone Mason-től fognak jönni. Úgyhogy ilyen kis mindennel összefügg. Újabb frakció érkezett. A kereskedők. És a helióták azt szeretnék, hogy ezt a Krusok Koáljon, nem lehet mondani, terveznénk. Ez fog majd nekünk tetőcserepet adni, de most a következő lépés az lesz, hogy a fejlettebb építészeti iroda. Ennek a fejlesztése, ehhez elég sok minden kéne, többek között pénz is, most már talán pénzünk is kezd lenni, 2 jön ciklusonként, nem olyan sok. Szóval elkezdett kialakulni szépen a település szerkezet, és ez a misztérium, ez ma jó lesz valamikor, csak hát még az is idő. A szenátushoz viszont már elég közel vagyunk, bepörgettem egy kicsit, és akkor ide le lehet rakni. A szenátus vagy ide, de az egy brutálisan nagy épület. Vagy ide, vagy ide. Ide. Ez azért nagyon jó, mert ez 3 mutatószámot is fog nekünk növelni. Növeljük az egészséget, és növeljük a biztonságot is. Még amellett, hogy mennyire fognak szeretni. Ez elég sok mindent helyre fog rakni. A hopliták pedig azt szeretnék, hogy stáció épületet építsünk, előbb-utóbb majd megépítjük neki. Most már az egyébként elég fontos az, hogy a frakciókra is ügyeljünk, hogy mennyire szeretnek bennünket, mert hogyha nem szeretnek minket, akkor úgynevezett barikádokkal fogják elzárni a várost, és hogyha túl sok ilyen barikád van, akkor elveszítjük a játékot. Kis kedvesség. Azt gondolom, hogy ez egyre bonyolultabb lesz ez a játék, és egészen biztos, hogy még sokszor végig kell majd játszani, de lehet, hogy majd még jobb tutoriálok is lesznek. Igazából ezek is tutoriálok, amik itt látszanak, ezek a fejezetek. Jó, most az 5 mutatószámunkból 3 rendben van. Egyébként én azt szoktam mondani, ha kreativitás nincsen rendben, az nem akkora para, mert hogy az csak azt jelenti, hogy lassabban jönnek a blueprintek. Most ezt itt kifejlesztjük, és akkor ezt fogjuk tudni majd fölfejleszteni, amint lesz nekünk 30 munkás gyerekünk, de ez hamarosan el fog jönni. Azt kéri, hogy iktassunk be egy rendeletet, na mondjuk így, hogy rendelet, több minden lehet, azt mondtam, hogy vallási vagyunk, 5 aranyba kerülne ciklusonként, és 200 arany maga a rendeletnek a beiktatása. Itt egyelőre mindennek a beiktatása az pénzbe kerül, sajnos, úgyhogy akkor ez azt fogja jelenteni, itt lehet látni, hogyha például ezt a curfew rendeletet bevezetjük, ami azt fogja jelenteni, hogy biztonságosabb a város, akkor ezt 75%-ig támogatják a hopliták, és 40%-ig a helóták. Sőt, bocsánat, a kereskedők, ők nem helóták, ők kereskedők. Ez már kevésbé, ez tuti nem menne át.
és ez a weekly ceremonies sem menne át, mert 40-40%, amennyire támogatják. Kapuk lezárása, megállítjuk a migrációt, nem feltétlenül. Jó, illetve lehet korrumpálni is az egészet. Azt mondja, hogy igen. Ez fogja azt jelenteni, hogy hány körön keresztül tartson egy rendelet. Ez mondjuk növelni a biztonságot, ha azt mondom, hogy ez 20 körön keresztül tart, akkor ez összesen 100 aranyba fog kerülni. Most nekem van 100 aranyam, tehát akkor be tudom ezt iktatni, próbáljuk meg akkor ezt beiktatni, hogy növekedjen a biztonság. Ezt el fogják fogadni nagy valószínűséggel, mert az egyik 75%-ig támogat, és itt meg közben lehet egy ilyen újabb dekorációs elemet lerakni. Ugye ez is ahova elfér, de úgy lenne jó lerakni, hogy minél közelebb a lakóházakhoz, mert ez azoknak jelentene bónuszokat. Maximum így ide tudom lerakni. Ez is csak valami. Jó, ez sikerült elérni, ennek következtében sokkal biztonságosabb lesz a városunk. Ki tudunk még terjeszkedni, például ide, mert hogy itt majd úgyis kellenek még farmok. Előbb-utóbb tudni, hogy kelleni fog. Most jön, hogy ezt elfogadták, új szenátorokat is beiktattunk, és egyelőre minden rendben van. 10. fejezet, hogy egy világcsodát fölépítsünk. A világcsodához viszont valamilyen frakciónak, illetve valamilyen jellemzőnek el kell érni a 40-es erőt. Ezt majd mindjárt meglátjuk, hogy ezzel hogyan állunk. És lehet is rá áldozni egyébként, hogyha akarunk. Tehát ide azt mondom, hogy például ebből tudunk áldozni. Ez szerintem, hogy itt a 40-et beírom, akkor ugye jók is leszünk. Látszik, ezt nem tudom, hogy miért így manuálisan kell beállítgatni. Elég kevés a kő, nem ártana még szerezni. Ez nagyon kevés, ezért meg se éri megépíteni. Itt agyag lenne sok, ide nem építek, mert ez inkább a belvárosba jó. Ez nem lenne rossz. Mégsem annyira. Hát... lehet, hogy mégiscsak ide kell. Nagyon örülök neki. Jó, ez már azért egy elfogadható dolog. Utána meg könnyedén le lehet bontani. Itt, ahol azt lehet látni, hogy narancssárga, az már azt jelenti, hogy megtelt a raktár, de lehet majd építeni orreumot is. Azt mondja, hogy ha bevezetjük azt, hogy bezárjuk a kapukat, akkor azoknak a hopliták örülni fognak. Közben a mennszigeteki druidák akarnak csatlakozni hozzánk, hát gyertek. És mindjárt megvan a 30 munkás. Jó. Bevezetjük. Már ennyire akarjátok, és akkor 10 körig nem fogadunk mikrofonokat. Úgy tűnik, hogy mindenki emellett volt. Fölfejlesztették ezt az építészeti irodát, jöhet ez a plusok helyon. Ezzel az egyik frakciónak rögtön kedvére is fogunk tenni, hogy csak annyi kell, hogy 23 munkásunk legyen. Valami agresszió történt. Nem történt nagyobb tragédia, de 10-zel csökkent az elégedettség. Azt mondják, hogy a következőt vezessük be, a weekly ceremonies-t, ezt bevezethetjük simán, akár több korra is. 50 ciklusra? Igen, mert felesbe adják ezt nekünk, és ez növelni fogja ezt a belongingot, amiből a legrosszabbul állunk most. Sikerült is ezt bevezetni. Szépen
növelni fogja a városhoz való tartozást. Most már tudok sok helyont építeni. Az a baj, hogy ez is hova fog elférni. Hát mondjuk vagy ide, vagy ide. Persze, ugye ezek, akiknek ez legjobban kéne, ezek itt laknak. És ezzel nem tudok mit csinálni. A belonging növekszik, úgyhogy akkor a kreativitást lehet szépen. A hopliták azt mondják, hogy ki lehetne terjeszteni a területet. Terjesszük ki. És ha egy frakciónak 40-es lesz az ereje, na akkor lehet világcsodát építeni. Most már egyre több mindent lehet egyébként, ami tök jó. Farmot fölfejlesztjük, jöhet a tetőcserepes is, mert arra szükségünk lesz, erre a Tylerire. Így akkor most már majdnem minden alapcuccot gyártunk, csak még a tégla kell. Téglához pedig ez a brickwork building kell, ami szintén itt lesz a production-nél. Ezt pedig akkor most meg is építjük teljes tisztelettel. Ide. Mindent próbálok így, ami ilyen feldolgozó jellegű kitelepíteni. A római plebejusok jönnek a városunkban, gyertek, és azt kéne elérni, hogy legyen egy világcsoda, mert akkor tudunk tovább lépni a következő korba. Ez az Agálma workshop, ez jó lesz, ráadásul rögtön 3 jellemzőt is meg lehet vele növelni. Persze ez is nagyon nagy, de még elfér. Egyértelmű, hogy a belonging és a kreativitás növekedjen, amint fölépül. Pénzben is egyre jobban állunk, kereskedni azt még nem tudunk, mert ugye azt a macellummal lehet, hogyha a macellumot sikerül kioldani, na akkor. Szerintem ugyanúgy 14-et termel ez a fejlett építészeti iroda ellenére is, de minthogyha ez gyorsabban tenné meg. Kifogyott itt a kő, ami akkor azt jelenti, hogy másik köves részt kell keresni. Abból az következik, ki kéne valahogy terjeszkedni, de mondjuk ez itt teljesen így lehet. Ide pont nem engedi megépíteni. Ez. Itt van kő is és agyag is. Kereskedők is tudnak tovább terjeszkedni. Akkor, hogy tudjunk kereskedni, akkor most kéne ezt a macellumot kifejleszteni. Ez lesz az. És ez tulajdonképpen egy ilyen szintén nagy épület, egy ilyen kereskedő házként funkcionál, csak ide tudom lerakni. Biztonságot növeljük, illetve a belongingot. Értelemszerűen ugye mindig azokat kell növelni, amik szürkében, vagy jobb esetben világos zöldben vannak. És innentől kezdve tudunk kereskedni. Eleve már 2 pénzt kapunk azáltal, hogy Burdigáliával megnyitottuk a kereskedelmi útvonalat, de lehet más városokkal is, például mondjuk ezzel a Vassettel simán meg lehet nyitni, meg ezzel a Spartével is simán. Most jó kiköltekeztük magunkat, de így már 4 kereskedelmi útvonalunk van. A Horreum az a raktárat fogja jelenteni, az is egy fontos dolog lesz. Ez pedig majd a külső fenyegetések ellen a monumentum, ami még kellhet. Ilyen görög-római megnevezések vannak. Hellia esztémet fogja növelni. Hol vannak a vallási épületek? Ja, itt vannak, igen. Ez a misztérium, ez most már kelleni fog. 780 követ kell hozzá összegyűjteni. Aha, és ehhez fog kelleni a Horreum, hogy több követ tudjunk tárolni. Akkor azzal kezdünk. De minden mindennel összefügg.
Most már jöhet a Horreum. Így építjük. Jöhet ide nyugodtan a külvárosba. Egészségbónusz, kreativitás bónusz és biztonsági bónusz kérek szépen. Igazából most kreativitást kivétve mindenből eléggé jól állunk. Itt jelzik nekünk, hogy a különböző frakciók mit akarnak, a kereskedők, frakciók, oh my god, kereskedő frakciók például empóriumot akarnak, kifogyott a kaja, meg kicsit túlságosan sokan vagyunk, és ennek nem figyeltem, nem baj, rendelünk. Mennyit tudok rendelni? Mondjuk 500-at? Hát az annyi, mint halottnak a csók, az nagyon gyorsan ki fog fogyni. 0,87-et kérnek, ezek 0,86-ot, viszont meg lehet nézni, hogy cserébe mi mit tudunk adni, és akkor már is sokkal kevesebb. Még ha azt mondom, hogy beáldozok 100 tetőcserepet, akkor már lehet 800-at, sőt még többet is, akár 1000-et is rendelni. Ha beáldozok még ezekből is 100-at, akkor még többet tudok, akár már 2000-et is, és beáldozunk még ebből is 100-at, akkor akár, hát 2300 a maximum, ugye? Jó, akkor ebből már nem kell beáldozni, akkor most kapunk 200 ilyet, viszont akkor most erre nagyon-nagyon kell figyelni, hogy legyen még egy farmunk, vagy fejlesszük föl azokat, amik eddig vannak. Megépült a Horreum is, ami azt jelenti, hogy akkor a következő épület pedig, most már tényleg ez a misztérium lehet majd, most már ki se kell fejleszteni. És még egy favágó jól jönne, mert fából kevés van. Ide. 3, 2, 1, és elvileg el kell, hogy kezdjenek most nagyon termelni. Jó, oké, elkezdett fölfele jönni az élelem, akkor ez nagyon jó, mert akkor innentől kezdve, akkor egy ideig nem lesz vele probléma. A fa kell még, hogy összejöjjön, és akkor meg lehet építeni a misztériumot. És már meg lehetne építeni ezt a Sassi di Materát, mert hogy egy politikai frakció az elérte a 40-es erősséget. Méghozzá a helióták, vagy helóták. Így pontos. Jó, ez nagyon sok mindent fog nekünk jelenteni, úgyhogy akkor ezt mindenképpen fogom tolni. Ha megvan ez a 2200, akkor pedig kioldjuk a világcsodát, és utána pedig elkezdjük megépíteni a Sassi de Materiát. A druida frakció azt szeretné, hogyha ezt bevezetnénk, hogy 20%-kal kevesebb legyen az oktatási épületek építési költsége. Vezessük. Ezt bevezettük. Meg most nagyon örülnek a druidák. És akkor a következő, tehát most már a misztérium még mindig lassan fog összejönni, de mondjuk azért is, mert kéne nekem még egy követ lehet termelni. Igen, ez lenne nagyon jó, csak ez messze van úgy mindentől is. De mondjuk odaférne. Ide berakjuk. It's not a village, hey, it's a city right now. Sassi de Materia. Viszont minden nyersanyag adott hozzá, az nagyon jó. Lehet, hogy nem is fogom én ezt elépíteni. Akkor pörgessük szerintem, és jöjjön össze ez a 2200-as blueprint, és akkor meg is építjük gyorsan a világcsodát. Itt lehet ezeket a surveyor kabineket fölfejleszteni, ennek következtében akkor nagyobb lesz a hatósugarú valamivel. 2001, és mindjárt meg leszünk. Valamit nagyon akarnak a lebeljussok.
Értékeljük le Decrease the Sense. Ez kereskedelmi fejlesztés. Igazából ezt meg lehet lépni, még akár ilyen szinten is, mert ezáltal elégedettség az nagyban fog növekedni. El is fogadták. Milyen jó kis frakciók vannak, akik mindent elfogadnak. Akár a Circus Maximus-t is megépíthetnénk, ha akarnánk, vagy a Sassi de Materiát. Sassi de Materia az azt fogja jelenteni, hogy 80 darab ilyen nézelődőt, korai turistát aznak otthon fogadni, a Circus Maximus pedig igazából az csak elégedettséget ad. Hát jó, legyen a Circus Maximus, ezzel egy probléma van, hogy ez tényleg brutálisan nagy épület, szóval ekkora. Hogy ezt hova fogom tudni elhelyezni, ez egy rejtély, ez nagyon-nagyon nehéz bárhová is elhelyezni. Ez úristen very big kategória. Se ide nem tudom, tehát ez... ide. Esetleg ide. Nem. Sekedjé. Tehát. Kezdem megint forgatni. És akkor ide el tudom helyezni, tessék. Fú, 200 ciklus lesz, mire fölépül. De végül is arra még van időnk, mert 1250 ciklus alatt kell teljesíteni a penzumot, és közben akkor már, ha már itt vagyunk, akkor építsük meg a misztériumot is. Ez egy kisebb épület, mondjuk így ide, és a belonging mellett kérek szépen még kreativitást, mert most aztán mindenből nagyon jól állunk. A Surveyor cabineket még ki lehetne terjeszteni, nem is lenne baj. Már mindent megépítettünk, ezt a monumentumot, ezt még nem. Ez arra lesz jó, hogy falakat, barikádokat lehet a városon belül. Igazából, ha itt nincsen semmi, akkor ezt le lehet rombolni. És mindjárt megnézzük, hogy ezt kinézni. Itt homokot tudunk, nem keveset termelni. A Captain Campet kicsit arrébb lehet helyezni. Ugye mozgatni az épületeket, azokat nem lehet, csak úgy, hogyha újra megépíted. A római plebejusok szeretnék kiterjeszteni a szállhatóságukat, és mindenkinek megengedem egészen addig, amíg tudtok viselkedni. Kész is vagyunk, látcsodával, ami azt jelenti, hogy válthatunk kort, menjünk az új korszakba. Itt most bemutatja a játék, hogy mikor mely épület épült föl. Andreas Augustus országlása alatt Nova Célumban, és mindenki boldog és ünnepel. 96. ciklusban vagy évben, ciklusban az aréna, utána 186. ciklusban az Agoge Center, vagy Agoge központ, és így tovább, és persze rá is lehet kattintani, hogy mikor épült fel a fórumán, majdnem a 300. ciklusban, szenátusunk is van, és akkor tulajdonképpen ezt végig is lehet pörgetni, egészen odáig, hogy a misztérium felépül, ugye itt a világcsoda az nem szerepel, csak a különböző neves épületek, természetesen termelő épületek sem. Mit tudunk ezzel csinálni? Vagy azt mondjuk, hogy megtartjuk a pergamoni kereskedői utat, hogy csatlakozunk a makedóniaknál a mitridátokhoz, vagy inkább eláruljuk őket, és a rómaiakat választjuk. Legyünk hűségesek. És akkor így néz ki a ókornak a listája. Itt van, hogy
bizonyos épületek, illetve gyakorlatilag mindegyik épületet meg fogja enni az idő vasfoga, de mi kiválaszthatunk 3-at, amit megtarthatunk. Kiválasztom akkor az arénát, kiválasztom a fórumot, és kiválasztom a Khrushchev-Jont, és innentől kezdve itt van, ki lehet azt is választani, hogy mi a célunk, hogyha ugye a vallási célt választjuk, akkor 20%-kal kevesebbet fognak fogyasztani az emberek, illetve azt mondja, hogy hát ez az attrition zone, ez valami rosszat jelent, és ez fog majd 50%-kal megnövekedni, szerintem ez a 20%-kal kevesebb fogyasztás lesz jó. És akkor így fogjuk tudni elkezdeni majd a középkor, de ezt már majd csak a következő részben. Én ezzel megköszönöm szépen a szíves figyelmeteket, most rámentettem, és akkor jövő héten majd ezt folytatjuk a középkorral. Találkozunk jövő héten, sziasztok!